mielőtt leszületett ez a testbe, bekerült a te lelked, előtte törölték a tudást, és gyakorlatilag nulla tudással jött le, és az intelligenciája attól függ, hogy ebben az életben ez a lélek mennyit tanult, ettől függ. A te lelked az mennyit tanult, minél többet tanult és használja a tanultakat természetesen, annál intelligensebb. Minél kevesebbet tanul és nem használja a tudást, annál kevésbé intelligens. Tehát az ember intelligenciája az minden szempontból a tanultak plusz használtak. Na most, de külön kellene választani a tanultakat és a használtakat, mert nagyon sok olyan embert ismerni, aki intelligens, mert sokat tanult és magas az IQ-ja, de az életben nehezen boldogul. És vannak olyan emberek, akik sokat tanultak és használják a tudásukat, az életükben használják, ezt úgy hívják, hogy EQ, érzelmi intelligencia, és ők tudnak boldogulni az életükben. Tehát akiknek az EQ-juk magas, azok könnyen alkalmazkodnak az élet helyzetéhez, és megoldják a nehézségeket. A magas IQ-val rendelkezők lexikális, nagyon magas szintű ismeretekkel rendelkeznek, és csak úgy vágják a különböző lexikális információkat, ha föltesznek kérdést, és simán nyerik a vetélkedőket. Az EQ-val rendelkező az nem nyer vetélkedőket, de nem abból szerzi a jövedelmét, hogy vetélkedőket nyer, hanem abból, hogy megoldja az élethelyzeteit, és mondjuk képes arra, hogy az életének az irányítását a saját kezébe tartsa, és ne irányítsák, mert tudod mi a baj az irányítással? Hogy egy olyan világban élünk, ahol nem túl magas az etikai szintje az embereknek, és a vezetőknek sem túl magas. És amikor valaki irányítás alatt áll egy vezető által, akkor számíthat arra, hogy a vezető érdekei fognak érvényesülni az irányításkor, és nem a vezetett érdekei. Tehát ma a bolygón, akit vezetni kell, és nem képes az önálló életvitelre, az bizton számíthat arra, hogy a vezetője a saját érdekeit képviseli, és nem az övét. Ami annyit jelent, hogy nem csoda, hogy egy olyan ember, aki nem irányítja a saját életét, hanem vezetésre szorul, hát nem könnyen boldogul az életében, mert a vezetőknek ma a bolygón, mint az imént említettem, alacsony az etikai szintjük, és nem az emberekért vezetnek, hanem saját magukért vezetnek a vezetők, és kevés, a bolygószinten nagyon kevés az olyan vezető, aki az emberekért vezet, és nem magáért. Ha egy ember ahhoz, hogy az emberekért vezessen, kell, hogy legyen egy küldetés érzete. Tehát amikor az IQ-s emberek használják a tudást, a lexikális tudást, azt innen használják az agyukból, amit megtanultak, amit bebifláztak annak idején, azt használják.
az EQ-sok viszont kapcsolatban vannak egy olyan testen kívüli tudással, amiből tudnak információt szerezni. Oké? Tehát ez a lényeges különbség, vagy ez is lényeges különbség az IQ-sok és az EQ-sok között. Tehát az intelligens emberek és az érzelmi intelligenciával rendelkező emberek között.